Háló, vészhelyzet, zuhanok egy liftben, most mit tegyek? Jó napot kívánok, mielőtt a lift becsapódik, ugorjon fel páros lábbal. Ha ön épp zuhan egy liftben, ne essen pánikba. Íme a megoldás. A fizika törvénye értelmében, ön ugorjon föl. Ezzel az egyszerű mozdulattal garantálom önnek, hogy túl fogja élni. Köszönöm, már is ugrok. Jó. Igaza volt, túléltem, maga bölcs és okos. Hát persze, hogy túlélte. Viszont hallásra.